Azt mondják, a sötétség nem a fény hiánya, hanem egy hely, ahol az igazság elvész. Jeffrey Epstein birodalma nem falakból és pénzből épült, hanem a csendből. Egy olyan némaságból, amit a hatalom és a félelem vásárolt meg évtizedeken át. Vajon mi járhatott annak az embernek a fejében, aki nem csak életeket akar birtokolni, hanem magát, az emberi természetet is kategorizálni akarta. Aki számára az ártatlanság nem megvédendő érték volt, hanem egy trófea, aminek pontos paraméterei voltak. Egy torz esztétika, ahol csak a fehér bőr és a minél fiatalabb életkor számított. Ma nem a híradók szalag címeit olvasom fel. Ma megállunk és megpróbáljuk megérteni a felfoghatatlant. Miért válik valaki egy láthatatlan képezet alkatrészévé? Milyen súlya van egy vallomásnak, amit évekig a torkukba folytottak? Ebben a részben az áldozatok szemével nézünk bele az örvénybe. Megismerhetjük a történeteiket, a fájdalmukat, és azt a rideg valóságot, amit Epstein kíméletlen szabályai és a toborzó módszerei teremtettek. Sokan azt kérdezik, hogyan létezhet ez a felfoghatatlan hálózat a 21. században. A válasz nem a mában rejlik, hanem a történelem legmélyebb bugyraiban. Ez nem egy modern deviáció, és nem is Jeffrey Epstein találmánya. Ő egy modern örököse volt egy 2500 éves, vérrel és elhallgatással teli rendszernek. Egy olyan piramisnak, ahol a csúcson a korlátlan hatalom áll, az alján pedig a legvédetlenebbek. Induljunk vissza az ókorba, ahol a morál még nem ismerte a gyermekkor védőfalait. Görögországban a pederasztia nem egy elszigetelt eset volt, hanem a társadalmi felemelkedés álcája mögé bújtató szisztematikus kizsákmányolás. 12 évesnél fiatalabb fiúkat tömegesen áldoztak fel felnőtt férfiak vágyainak az oltárán. Rómában pedig a helyzet még iparibbá vált. A gyermekek akkoriban adózott árucikkek voltak. A császári bankettek asztalai alatt és a gladiátor arénák sötét folyosóin a rabszolgagyermekek csupán eldobható kellékek voltak a hatalmasok szórakoztatására. Tiberius császár saját hálózatot tartott fent. Egyfajta antik Epstein-szigetet, ahol a büntetetlenség volt az egyetlen szabály. Azt hinnénk, a kereszténység elhozta a tisztaságot, de a valóságban csak a felszín alá szorította a borzalmakat. A gyermekházasságok révén 7-13 éves lányokat legalizáltan adtak, vettek. Shakespeare Júliája nem egy romantikus hős, hanem egy korabeli valóság tragikus lenyomata. A kereskedelmi utak mentén, Velencétől a Közel-Keletig folyamatosan áramlott az élő emberi áru. A kolostorok vastag falai és a várak mélye pedig tökéletes menedéket nyújtott azoknak a nemeseknek és előjáróknak, akik tudták, a cselédgyermekek sikolya soha nem jut ki a kövön túlra. A 19. században London és New York sötét utcáin a szegénység és a kapzsiság találkozott. Ez volt a White Slave Trade, a fehér rabszolgakereskedelem kora. A gyári munkásszülők, akiket a nyomor megtört, gyakran pár fontért adták el lányaikat olyan hálózatoknak, amelyek a szüzességet és az ártatlanságot árulták a korrupt elitnek. 1885-ben egy bátor újságíró rántotta le a leplet a modern Babilonról. Leleplezte, hogy 13 éves lányokat vásárolnak meg, és szállítanak át a határokon. A botrány akkora volt, hogy egy hét alatt módosították a törvényeket. De a kereslet nem szűnt meg. Csak még mélyebbre fúródott a sötétségbe. A technológia fejlődésével a ragadozók is szintet léptek.
Míg a 80-as években az amerikai óvodai botrányok, bár sokszor téves vádakkal voltak tele, ráirányították a figyelmet a veszélyre. Addig Belgiumban a 90-es években a Dutroux úgy megmutatta a legfélelmetesebb arcát a rendszernek, a rendőrségi és a politikai védettséget. Ebben a mérgezett légkörben emelkedett fel Epstein 1994-ben. Ő már nem csak a szobákban, hanem a repülőkön és a saját szigetén építette fel a birodalmát, ahol a digitális technika és a zsarolás vált az új fegyverré. Az egész egy michigani művészeti táborban kezdődött 1994 nyarán. Egy 13-14 éves lány, aki a későbbi perekben a Jane álnevet kapta, a barátnőivel ült egy padon és fagylaltot evett. Ekkor lépett oda hozzájuk Ghislaine Maxwell, egy kiskutyával. A lányok, ahogy az várható volt, elkezdték simogatni a kiskutyát, és feloldottak. Maxwell barátságosnak és közvetlennek tűnt. Megvárta, amíg a többi gyerek elmegy, majd kettesben maradt Jane-nel. Ekkor csatlakozott hozzájuk Jeffrey is. Ez volt az a pillanat, amikor a módszeres behálózás megkezdődött. Egy ártatlannak tűnő beszélgetés egy kiskutyáról, ami később egy évekig tartó, sötét és kiszolgáltatott helyzetbe torkolt. Elkérték a lány telefonszámát, és később felvették a lány anyjával a kapcsolatot, és megbeszéltek egy találkozót a Palm Beach-i rezidencián. Epstein fél órán át győzködte: fiatal tehetségeket támogatok, fizetem a tanulmányaikat, és művészpártoló vagyok. Ezután indult el a módszeres bizalomépítés és a behálózás. Két hetente vitték a házhoz. Jane mindössze 14 éves volt, amikor súlyos testi és lelki visszaélések sorozata megkezdődött, amelyben Epstein és Maxwell közösen vettek részt. Jane később úgy emlékezett vissza: ez egy rémálom volt, ami éveken át fogva tartott. Virginia Giuffre 16-17 évesen dolgozott a Mar-a-Lago klubban, ahol az apja karbantartó volt. Maxwell itt férkőzött a lány bizalmába. A vallomása szerint Maxwell egy visszautasíthatatlan ajánlattal állt elő. Megkérdezte, hogy szeretne masszörnek tanulni. Azzal hitegette a lányt, hogy Jeffrey kifizeti a képzéseit és New Yorkba repítik. Ám mikor ez megtörtént, azonnal méltatlan és kényszerítő helyzetté fajult. Virginia később a rendszerfoglyaként maga is kénytelen volt részt venni a toborzásban. Ő az a nő, aki később András herceget is név szerint említette a vádakban. 2025-ös visszaemlékezéseiben így fogalmazott: azt hittem, hogy ez egy lehetőség, de a végére kiszolgáltatott rabszolga lettem. A fordulópontot egy 2005-ös eset hozta el. Egy középiskolás lány mostoha anyja tárcsázta a Palm Beach-i rendőrséget, mondván a lányát bántalmazta egy befolyásos és gazdag férfi, akihez amúgy is sok fiatal lány jár. A lány végül megtörve vallott. Elmondta, hogyan vitték fel az emeletre, ahol Epstein kényszerítő módon lépett fel vele szemben, miközben a saját vágyait elégítette ki. Ezután $300 adott neki, és cinikusan annyit mondott: hozz más lányokat is, minél fiatalabbak, annál jobb. A trauma azonnali volt. Másnap az iskolában a lányt megalázták és kicsúfolták a táskájában talált pénz miatt. Soha többé nem tudott visszatérni abba az iskolába. Ez a vallomás indította el a több mint 30 áldozatot érintő nyomozást. Rekárény nyomozó rájött: a lány csak egy láncszem volt a sorban. A toborzóknak kiadott parancs egyértelmű volt: minél több lányt hozol, annál több jutalmat kapsz. Egyetlen 14 éves lány vallomása elég volt ahhoz, hogy elinduljon a nyomozás. De hamar kiderült, ez nem egy elszigetelt eset volt. Ez egy professzionális piramisrendszer volt. Egy lány hozott egy másik lányt,
és minél fiatalabb volt az új lány, annál többet fizettek neki. Joe Recarey nyomozó 2005 és 2006 között több mint 30 lányt hallgatott ki. Mind ugyanazt a történetet mesélte el. Hogyan működött ez a piramis? Az alján voltak az új lányok, 14 és 17 év közötti középiskolások. Őket azzal csábították, hogy csak masszázs lesz. Valójában ez módszeres kihasználás volt. És $200-300 kaptak készpénzben. A középső szinten voltak a toborzók, a már tapasztalt lányok. Minden új lányért plusz $200-300 jutalékot kaptak Epsteintől. A csúcson pedig maga Jeffrey Epstein állt, és a háttérben Maxwell. Ő diktálta a szabályokat. Ez pontosan olyan volt, mint egy piramisjáték. Minél többet hozol, annál többet keresel. Később a nyomozók a rendszert hivatalosan is piramis sémának nevezték. A fő toborzó példája Haley Robson volt, aki 17 évesen kezdte. Ő maga is áldozat volt először, aztán Epstein azt mondta neki: értem, hogy nem érzed magad kényelmesen, de fizetek neked, ha hozol pár lányt. Minél fiatalabb, annál jobb. Haley egyszer próbált hozni egy 23 éves lányt, de Epstein azonnal visszautasította, mondván túl öreg. Haley összesen 6 lányt vitt, mind 14 és 16 év közötti. Minden új lányért $200 kapott. A lányok pontosan tudták, mire számíthatnak. A lányok az iskolákban, a bevásárlóközpontokban, a barátnőknél toporoztak. Egy lány hozott egy másikat, az hozott egy harmadikat, és így tovább. Maxwell szerepe pedig kulcsfontosságú volt. Ő volt a barátnős, behozós arc. Míg a helyi lányok, mint Haley, az utcán szintén toboroztak, Maxwell a professzionális toborzó volt. Barátságosan odament a lányokhoz a táborban, a Mar-a-Lagóban vagy az iskolákban, és azt mondta nekik, hogy csak masszázs, biztonságos, és hogy Jeffrey fizetni fogja a tandíjatokat, és modellek lesztek. Az aktákból kiderült, hogy ő is segített Jeffreynek a lányok kihasználásában. A Palm Beach-i házban minden látogató azonnal tudta, hogy hová kerül. A falakon, a lépcsőházban és a nappaliban, a hálószobákban százával voltak a képek ruha nélküli fiatalokról. Némelyikük 14-15 évesnek tűnt. A képek nem művészi aktok voltak, hanem egyértelműen kiszolgáltatott pózokban készültek. Aki belépett, azonnal látta. Ez nem egy átlagos milliómos háza. De a valódi félelem a láthatatlan megfigyelésben rejlett. 2014-ben Epstein egy e-mailben instruálta alkalmazottait. Mozgásérzékelős, rejtett eszközöket akar telepíteni a ház minden pontjára. A technika ott volt mindenhol. Papírzsebkendős dobozokban, könyves polcokban és az órákba elrejtve. Ezek az eszközök szünet nélkül rögzítettek minden privát pillanatot, minden vendéget és minden kiszolgáltatott helyzetet. Ez nem csupán a megfigyelésről szólt, hanem a későbbi zsarolás és a teljes kontroll eszközévé vált. Virginia később így vallott. Tudtam, hogy figyelnek. Pontosan tudtam, hogy minden mozdulatomat rögzítik. Aztán ott volt a sziget, Little St. James. Itt már nem egy-két lányról volt szó. Virginia memoárjában részletesen leírja, hogy egyszer András herceggel együtt volt egy közös tevékenységem, ahol 8 másik lány is jelen volt, akik nem igazán beszéltek angolul. Talán magyar vagy lengyel, de biztosan kelet-európaiak voltak. Valószínűleg külföldről hozták őket. A medence mellett a tengerparton zajlottak a csoportos, súlyos visszaélések. A birtokon állandó volt a mozgás. Fiatalok jöttek, mentek. Kezükben drága Gucci és Dior luxus táskákkal. A kívülálló számára ez egy gondtalan luxus életnek tűnhetett. De a háttérben Epstein minden mozdulatukat figyelte és irányította. A drága ajándékok valójában a kontroll és a függőség eszközei voltak. Virginia a memoárjában leírta az élete legsúlyosabb traumáját is. Beszámolt azokról a pillanatokról, amikor a csillogás végleg eltűnt, és maradt a puszta kiszolgáltatottság.
Leírása szerint a hálózat nem csak a szabadságtól fosztotta meg, hanem olyan méltatlan és kényszerítő helyzetekbe kényszerítette, amelyek örökre megváltoztatták az életét. A lány beszámolt egy esetről, amelyben egy ismert politikai vezető is érintett volt. A szigeten az egyik pavilon alatt olyan brutális és méltatlan bánásmódban volt része, ami felfoghatatlan fájdalmat okozott neki. Miközben ő a legrosszabbtól tartott, a támadója gúnyosan nevetett rajta. Azt írja a könyvében, csak azért imádkoztam, hogy veszítsem el az eszméletemet, és ne kelljen éreznem, mi történik velem. Azt hittem, aznap véget ér az életem. A könyvében őszintén vallott arról a kilátástalanságról is, ami a mindennapjait jellemezte. Úgy éreztem magam, mint egy teljesen kiszolgáltatott fogoly. Ez volt a realitás minden egyes nap. Az egész létezésem arról szólt, hogy kiszolgáljam Jeffrey és Maxwell minden igényét, és fenntartsam a látszatot, amibe belekényszerítettek. Ezek a fiatalok nem csak egyszeri látogatók voltak. A rendszer futószalagon működött. Nap mint nap, hétvégéről hétvégére érkeztek az újabb utánpótlások. A Palm Beach-i rezidencia falait illetlen és méltatlan felvételek borították. A magánszigeten pedig a különálló pavilonokban, az úgynevezett kabanákban zajlottak a zárt ajtók mögötti események. A megfigyelés állandó volt. És ne feledkezzünk meg a hírhedt Lolita Expressről sem. Epstein magánrepülőjéről, amely a központi szerepet játszotta a hálózatban. Egy Boeing 727-es gép volt, amit gyakran használt az utazásai során. Évente akár 600 órát is repült vele. Általában vendégekkel a fedélzetén. A becenevet a média adta neki, utalva arra, hogyan használta Epstein a gépet arra, hogy embereket szállítson luxus helyszínekre, beleértve a Karib térségbeli szigetét. Sok ismert személyiség is utazott rajta, köztük politikusok, színészek és üzletemberek. Például Bill Clinton, aki több mint 20-szor repült vele nemzetközi utakra, vagy Donald Trump, aki a feljegyzések szerint legalább egyszer használta a gépet. A repülő belseje luxusra volt tervezve. Bőrülések, étkezőasztalok, egy külön hálószoba is. De a bírósági dokumentumok és a túlélők beszámolói szerint itt is zajlottak azok a tevékenységek, amelyek később súlyos bántalmazásokhoz kapcsolódtak. Epstein gyakran szervezett utakat Afrikába vagy más kontinensekre, ahol a vendégei között voltak olyanok, mint Kevin Spacey vagy Chris Tucker. A gép naplói, amelyeket a hatóságok később nyilvánosságra hoztak, több száz utazást rögzítettek, és ezek segítették feltárni a hálózat mélységét. Epstein 2017-ben eladta a repülőt, és ma egy georgiai repülőtemetőben áll elhagyatottan, rozsdásodva és porosan, mióta 2016-ban utoljára repült. Friss felvételek mutatják a belsejét. Az egykori fényűzés most penésszel és rovalokkal teli romokban hever, szimbolizálva az egész rendszer összeomlását. Ez a gép nem csak egy közlekedési eszköz volt, része volt annak a gépezetnek, amelyek lehetővé tették Epsteinnek, hogy manipulálja és irányítsa az eseményeket, miközben védelmet élvezett magas körökből. A túlélők vallomásai alapján ma már tudjuk, milyen sötét titkokat rejtett a fedélzete, és miért vált az egész ügy szimbólumává. Miközben a Palm Beach-i rezidencián és a szigeten a hálózat zavartalanul működött, Epstein már 1993-ban biztosította magának a New Mexicói Zorro Ranchet. Ez egy hatalmas, több mint 7600 hektáros sivatagi birtok. Santa Fe közelében nem csupán egy újabb luxus helyszín volt, saját privát repülőterével és elszigetelt kúriájával, ez a birtok adott otthont Epstein legvisszataszítóbb és legőrültebb elképzeléseinek. Epstein nyíltan dicsekedett a környezetében lévő tudósoknak és szakembereknek, a transzhumanista és az eugenikai megszállottságáról.
A terve az volt, hogy a rancset egyfajta genetikai bázisként használja, ahol a saját DNS-ének tovább örökítésével akart egy tökéletes embercsoportot létrehozni. Saját genetikai tervezésről és egyfajta magvető farmról álmodott. Ez a megszállottság rávilágít arra, hogy Epstein nem csak a testek felett akart uralkodni, hanem az emberiség jövőjét is a saját torz képmására akarta formálni. Az, hogy mennyire komolyan gondolta, mutatja az a festmény, amit kifejezetten a ranch bejáratához rendelt meg. Egy hatalmas, 9x9 lábméretű olajfestmény másolat a holland festő Cornelis van Haarlem 1591-es művéből, a Massacre of Innocence-ből, a bibliai jelenetből, ahol Heródes parancsára végeznek a betlehemi csecsemőkkel. Epstein 2010 körül rendelte meg körülbelül $2000. Ez volt az első dolog, amit a látogatók megláttak, amikor megérkeztek. És idehozták a lányokat is. Az egyik legmegrázóbb beszámoló Annie Farmeré, aki mindössze 16 éves volt 1996 áprilisában. Az édesanyja kísérte ki a repülőtérre, mert Epstein ezt az egészet egyfajta oktatási kirándulásként mutatta be. Ő fizette a repülőjegyet, azt mondta, hogy más diákok is ott lesznek, és beszélgethetnek majd a főiskolai lehetőségekről. Annie eleinte vonakodott egyedül utazni, de megnyugtatták, hogy Maxwell is jelen lesz. Azonban, amikor megérkezett a ranchre, kiderült, hogy nincsenek más diákok. Csak ő, Epstein és Maxwell tartózkodott ott. Napközben lovagoltak, és a sivatagban egy régi western film díszletéhez hasonló helyen töltötték az időt. Este Maxwell javasolta, hogy tanulják meg, hogy kell megmasszírozni Jeffreyt. Leültette Annie-t, megmutatta neki, hogyan kell masszírozni Epstein lábát, majd arra bíztatta a lányt, hogy próbálja ki ő is. Utána Maxwell is elkezdte masszírozni Annie-t. A bírósági tanúvallomásban Annie így emlékezett vissza. Maxwell lehúzta rólam a lepedőt, és elkezdte dörzsölni a felsőtestemet. Annie így folytatta. Teljesen megdermedtem, és rosszul éreztem magam. Csak azt akartam, hogy mielőbb véget érjen ez a hétvége. Másnap Epstein bement Annie szobájába. Azt mondta, hogy szeretne összebújni, és egyszerűen ráfeküdt a lányra a teljes súlyával. Annie később a bíróságon így idézte fel. Undorodtam tőle, a gyomrom felkavarodott, nem akartam ott lenni. Ma a drónfelvételeken is látható a ranch. A hatalmas rózsaszín kúria, a medence, a privát leszállópálya. Egy elszigetelt erődítmény a sivatag közepén. A legfrissebb fájlok nyilvánosságra hozatala után minden megváltozott New Mexico államban. A törvényhozás létrehozta az Epstein True Commission-t, egy 4 fős kétpárti vizsgálóbizottságot, $2,5 millió költségvetéssel, idézési jogkörrel, amelynek júliusig kell benyújtania az első jelentését. Ezzel párhuzamosan Raúl Torres főügyész újraindította a bűnügyi nyomozást a ranchen történt eseményekkel kapcsolatban. Ennek oka egy 2019-es e-mail volt, amelyet most hoztak nyilvánosságra, és amelyben egy állítólagos egykori alkalmazott azt állította, 2 külföldi lány tragikusan elhunyt a durva tevékenységek során. Majd Epstein utasítására eltemették őket a ranch melletti dombokon. Az illető videófelvételeket is említett, amelyek szerinte bizonyítékként szolgálhatnak. New Mexicói hatóságok most aktívan keresik az esetleges sírokat, és kérik a szövetségi hatóságoktól a teljes szerkesztés nélküli fájlokat, hogy alaposan kivizsgálhassák az ügyet. Caroline Adriano mindössze 14 éves volt, amikor minden elkezdődött. Egy barátnője vitte el a Palm Beach-i rezidenciába, állítólagos masszázsra. Caroline bírósági vallomása a Maxwell per során rendkívül megrázó volt. A vallomásban az szerepelt, hogy 14 éves volt, Epstein az asztalon feküdt, és azt utasította, hogy masszírozza. Mindez persze ruha nélkül. Utána $300 adott neki, és arra kérte, hogy hozzon más lányokat is. Egészen 18 éves koráig járt oda. Hetente többször is.
Minden alkalommal súlyos visszaélések történtek. Fizettek érte neki, de ő nem tudott kiszállni. Caroline több mint 1 tucat másik lányt is bevont a dolgokba. Saját szavai szerint tudtam, hogy ez helytelen, de pénzt kaptam érte, és azt hittem, ez az egyetlen módja annak, hogy kilábaljak a szegénységből. Shante Davis is profi masszörként dolgozott, amikor Epsteinék alkalmazták. Őt a szigetre és a ranchre is elvitték. A bíróságon is így idézte fel az eseményeket. A szigeten súlyos bántalmazásért. Epstein és egy másik férfi részéről. Utána figyelmeztettek, hogy ne beszéljek róla. A ranchen hasonló történt, egyszer sírtam, mire Epstein csak nevetett. Azt mondta, ne sírj, ez jó neked. A lány később repülőgép tisztítóként dolgozott. És ő volt az, aki szemtanúja volt annak, hogyan szállítják a lányokat a szigetre. Közülük sokan még tinédzserek voltak. Rachel Benavidez. Santa Fe-i masszörként tevékenykedett, amikor a Zorro Ranchre hívták. Vallomásában így fogalmazott. Epstein hívott, hogy menjek ki masszírozni. Amikor megérkeztem, kiderült, hogy nem csak masszázsról van szó. Többször is súlyos bántalmazásért a ranchen. Féltem, hogy soha nem jutok haza élve. Virginia Giuffre, aki talán a legismertebb és a legbátrabb közülük. Ő 16-17 éves korában került be a hálózatba. A Mar-a-Lago öltözőjéből. A 2025-ös emlékirataiban és a bírósági vallomásokban nyíltan beszélt róla. Kereskedtek velem politikusoknak, hercegeknek, tudósoknak és milliárdosoknak. Jeffrey és Maxwell kikölcsönöztek engem. András herceggel 3-szor találkoztam, egyszer a szigeten is. Volt egy ismert miniszterelnök is, aki brutálisan bántalmazott. Nem csak áldozat voltam, egy ideig én magam is toborzó lettem, mert azt hittem, hogy így talán kiszabadulhatok. De nem így lett. Az egész életem arról szólt, hogy kiszolgáljam az igényeiket. Ezek a nők, ők azok, akik eskü alatt a világ színe előtt beszámoltak arról, mit tett velük Epstein és Maxwell. Ők azok, akiknek köszönhetően ma tudjuk, hogy ez nem csupán egy ember torz vágya volt, hanem egy egész szervezett rendszer. Mégis sokan közülük ma is küzdenek a traumával, a poszttraumás stresszel és a társadalmi megbélyegzéssel. De miért hozták létre ezt az egész rendszert? Miért épített fel Epstein és Maxwell egy évtizedeken át tartó hálózatot, amely számtalan fiatal lány életét tönkretette? Nem csupán személyes torzulásokról volt szó. Sokkal mélyebb, sötétebb motivációk álltak a háttérben. Először is a személyes függőség és egy beteges hatalomvágy. Epstein imádta az abszolút irányítást a fiatal lányok felett. Virginia emlékirataiban idézi Epstein szavait. Szeretem, ha fiatalok és ártatlanok vagytok. Ettől érzem magam Istennek. Ő volt a központi figura, a lányok pedig az eszközök voltak számára. De ennél sokkal extrémebb elképzelések is szerepet játszottak. Az eugenika és a transhumanizmus. A Zorro Ranchen tervezte megvalósítani legvadabb álmát. Tudósoknak nyíltan beszélt arról, hogy egyszerre 20 nőt szeretne megtermékenyíteni saját genetikai anyagával, hogy génjei elterjedjenek az emberiségben. Saját, tökéletes fajt akart létrehozni. Ez számára nem fikció volt, hanem valódi küldetés. A harmadik motiváció a zsarolás. Rejtett kamerákat szereltek fel mindenhol. 2014-ben Epstein maga rendelt mozgásérzékelős rejtett kamerákat, amelyeket könyvespolcokba, órákba építettek be. Virginia szerint több ezer órányi felvétel készült ismert emberekről, fiatal lányokkal. Ezekkel tartotta sakban a vendégeket, biztosítva a védelmüket és a hallgatásukat. És ez a védelem valóban működött. 2008-ban Alexander Acosta ügyész, aki később Donald Trump munkaügyi minisztere lett, aláírta a hírhedt kedvezményes megállapodást, ami mindössze 13 hónapos büntetést jelentett Epsteinnek. Ráadásul szabad kijárást biztosított Epsteinnek napközben munkára hivatkozva. A legvitatottabb elmélet a hírszerzési kapcsolat. Maxwell apja, Robert Maxwell bizonyítottan a Mossad ügynöke volt. Sokan köztük izraeli ex-hírszerzők. Úgy vélik, hogy Epstein és Maxwell egyfajta honey trap műveletet irányítottak.
Fiatal lányokkal kompromitáltatták a világ elit tagjait, hogy befolyást szerezzenek. Hivatalosan nincs egyértelmű bizonyíték, de a kedvezményes megállapodás, a védett nevek és a soha ki nem adott felvételek miatt sokan tartják ezt a legvalószínűbb magyarázatnak. Végül pedig ez volt a kulcs. Mindenki tudta, aki részt vett benne. Aki egyszer járt a Palm Beach-i rezidenciában, látta a falakon a provokatív fotókat. Aki elrepült a szigetre, észrevette a fiatal lányokat a kabanákban. Aki vendég volt a rancsen, tudta, mi zajlik. De senki nem szólt. Mert mindenki érintett volt. Aki beszélt volna, a saját magát leplezte volna le. Ezért működhetett a rendszer több mint 30 éven át. Személyes torzulás, őrült álom egy tökéletes fajról. Zsarolás, elitvédelem és közös hallgatás. Epstein nem csupán egy szörnyeteg volt. Ő volt a rendszer központja, és a rendszer védte őt a végsőkig. A 2026-ban nyilvánosságra hozott legfrissebb dokumentumok egy újabb döbbenetes részletet tártak fel. Epstein és Maxwell rendszere szigorú, kirekesztő elvek alapján működött. A feloldott FBI interjúkból és tanúvallomásokból kiderül, hogy a toborzók számára egyértelmű utasítás volt érvényben. A hálózat kizárólag fehér lányokra fókuszált. A vallomások szerint Epstein kifejezetten tiltotta más etnikai csoportok bevonását. Ha egy közvetítő mégis eltért ettől, szigorú felelősségre vonás és a kifizetések megvonása várta. Az elvárás a toborzási szabályzatokban is rögzítve volt. A rendszer számára kizárólag világos bőrű fiatal lányokat kerestek. Ezt a nyomozati anyagok is alátámasztják. A Palm Beach-i nyomozás során Joe Ray Carey több mint 30 áldozatot hallgatott ki, és a jelentésük szerint köztük egyetlen fekete áldozat sem volt. A rendőrségi aktákban rögzített tanúvallomások kivétel nélkül fehér vagy latin-amerikai származási fiatalokról szóltak. Ez a minta érvényesült a szigeten és a rancsen is. Az összes ismert tanú megerősíti ezt a szelekciót. Ez a nyíltan rasszista preferencia volt az alapja annak a torz piramisnak, amelyben az áldozatokat nem csak eszközként kezelték, hanem egy beteges, esztétikai elvárás alapján válogatták ki őket. Amikor ezt a történetet hallgatjuk, hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy ez csak egy távoli amerikai tragédia. Hogy mindez messze történt egy óceánnal túl a gazdagok és hatalmasak érinthetetlen világában. De a valóság sokkal dermesztőbb. Ez a hálózat nem ismert határokat. A legfrissebb bizonyítékok és a szigeten elhangzott vallomások megerősítik. Az utánpótlás nem csak a floridai kisvárosokból érkezett. Magyarországról, Romániából és Kelet-Európa más országai is érintettek. Olyan fiatalokat, akik egy jobb élet reményében vagy egy hamis modell karrier ígéretével hagyták el az otthonukat. Majd a rendszer fogjaivá váltak. Ez azt jelenti, hogy az áldozatok között lehettek a szomszédaink, az ismerőseink, vagy bárki a környezetünkből. A lányok 14-17 éves gyerekek voltak, akiket egy profi gépezet vett célba. A grooming nem egy pillanat alatt történik, hanem egy lassú, mérgező folyamat. Pénzzel, luxussal, tanulmányi támogatással és a mentorálás hamis álcájával törték meg az ellenállásukat. Egy 10 éves nem láthatja át, hogy egy milliárdos ajánlata valójában a szabadság elvesztését jelenti. Ők nem döntöttek, őket belerángatták. Sok család a puszta túlélésért küzdött, ahol egy nagyobb összegű támogatás a jövő zálogának tűnt. Akkoriban még nem volt tudásunk a behálózás módszereiről. Nem volt internetes figyelemfelhívás. A szülők a reményt látták ott, ahol valójában a ragadozók várakoztak.